akkor részünkről kezdhetjük is a programot, ha nektek. Így van. Így van. Hát akkor, hölgyeim és uraim, jó napot kívánok mindenkinek. Innen a CMS kísérlettől. Én Szillási Zoltán vagyok, a föld alatti, hogy mondják ezt magyarul? Kísérő, túravezető a Noémi, Léni Noémi, mind a ketten az Atomki munkatársai vagyunk Debrecenben, és van két technikai emberünk, Haifa, ő lesz ma az adásrendező, illetve Mohamed, aki a Noémivel fog lent lenni, ővelük most már egy jó fél éve együtt dolgozunk, és minden munkafolyamatunkat ismerik a virtuális látogatásokból. És most először van úgy, hogy én vagyok csak simán a guide, és nem kell magam alá dolgozni. Nagyon jó, higgyék el. Jó, akkor szerintem, amíg a Noémi összekészülődik, és felkapcsolja magára a mobil eszközt, addig meg fogom kérni a Haifát, hogy could you please just share the first slide. Ja, és hát közben azért van egy szolgálati közlemény, hogy mivel ez nem egy előadás, hanem egy virtuális séta, ezért azt kérem a hallgatóságtól, hogyha felmerül bármilyen kérdés nyilván a témában, akkor ezt ne folytsák vissza, hanem kérdezzenek bátran, akár a szavunkba vágva is. Jó, tehát ez a gyönyörű látkép, ez tényleg it's probably the best place in the universe, tehát talán a legjobb hely az univerzumban. Ez a Genfi medence, ugye ott hátul látható a Mont Blanc hegycsúcsa, ott középtájt látható a Genfi tó, Lake Geneva, aminek a végén van Genf városa, igen, és látható az előtérben ugye a Genfi repülőtér, aminek a kifutópályája, the runway, ugye nagyjából 3 kilométer hosszú, hát ehhez képest akkor lehet érzékelni ezt a sárga kerek valamit, ugye, ami persze fölülről nem látszik, ez maga az LHC-nak az alagútja, vagy az LHC-nak a kiterjedése, és igen, látható, hogy ez egy ilyen félmegyényi történet, amin vannak kísérletek, 4 nagy kísérlet van rajta, az Atlas, a CMS, ugye ezek ketten nagy általános célú kísérletek, és van 2 kisebb, az LHCB, ami B-kvark fizikával foglalkozik, ők nagyon speciálisak dolgok, és az ő kísérletük máshogy is néz ki, mint a miénk, illetve hát az ELISZ, ami nehéz ion kísérlet, bizonyára mindenki hallott már a kvark-gluon plazmáról, ugye az anyagnak egy különleges állapota, ami hát valószínűleg az ősrobbanáskor nagyon-nagyon rövid ideig létezett, de a kihatása arra a fizikára, amit mi magunk körül látunk a világegyetemben eléggé nagy. Ennek a dolgait kutatják az ELISZ-nél, egy elég komoly magyar részvétellel, tehát ezt azért szeretném kihangsúlyozni. A magyar részvétel hivatalosan az ELISZ-ben és a CMS-ben van, a többi kísérletben is vannak magyarok, de ott nem egész intézetek dolgoznak. Ugye a CMS-ben benne van, ugye ha már a Wigner itt az Estházi gazdája, akkor a Wigner, benne van Debrecenből az Atomki, benne van Budapestről az ELTE, benne van Debrecenből a Debreceni Egyetem, és ha jól tévedek, még most nem tudom, hogy hova tartozik a gyöngyösi kar, azt hiszem a Károly Róbert Egyetem, de én most nem vagyok ebben biztos, tehát még onnan is van kutatói csapat és kimondott magyar hozzájárulás. Csak arról, hogy körülbelül mekkora ez a... Oh, no, just move on. Sorry. Don't worry. Zoli? Igen. Hello. Még mielőtt ott belekezdesz, én szeretném megmutatni van more, hogy okay. mekkora területű igazából az LHC. Ugye, hát mindenkinek maga felé hajlik a keze, nem vagyok szent, úgyhogy ezt nem mondtam. Tehát Debrecenben, hogyha leszúrjuk, hát nem, hogy picivel a nagy templom elé, mondjuk a Csapó utca sarkára a tűzőt, akkor
akkor hát az LHC bekerít, tehát oda feltennénk az LHC-t, akkor ez bekerítené kvázi az egész várost, bőven az egyetem is benne lenne, illetve hogyha ezt mondjuk Budapest nagyságrendjében nézünk, van Moklész, it's probably better, yeah. Ha Budapest nagyságrendjében nézzük, akkor hát valahol a Hungária körútig megy ki, hogyha mondjuk a 0 kilométerhez tesszük le a tűzőt, és hát itt is azért elég rendesen benne van, azt hiszem, még tán a Wigner is. Tehát ez egy borzasztóan nagy gép, ha nem tévedek, ez a világon épített eddigi legnagyobb gép, és akkor most azt mondom, hogy adjuk át a képet, let's stop sharing and okay. give the screen to Noemi. She's not sharing her screen. Akkor megkérem a Noémit, hogy kezdjen el képet adni. Don't worry. Okay. She listens to what I'm... Okay. Okay. So let's give her. Yeah. Okay. Akkor én azt mondom, hogy most hagynálak téged érvényesülni. So if you jó. Could just add her as replacement. Yeah. Replace. Közben eljöttünk a lejárat közelébe. A Mohamed most éppen azt a posztert. Hát ez igazából egy művészeti projekt, amit az egyik kollégán készített a kollégáinkról, és amellyel, hogyha közelebb megyünk, akkor láthatjuk, hogy itt emberek vannak a betűk között. Igen, akkor 20 kilóval fiatalabb voltam, és több volt a hajam. És látjátok, hogy a világos háttér között képek, azok mind hölgy kollégák, még a sötét háttérképű fényképeken férfi kollégák, vagy vegyes. Igen, egy karácsonyi bulin, és akkor már azért nem mondom, hogy nem voltunk, egyikünk sem volt szomjas, de egy-egy pohár bor azért már volt. Itt van a lejárati kapu, tehát így néz ki. Ahhoz, hogy én nem mehessek, az kell sapka, biztonsági cipő, és a doziméterem. Meg egy halomvizsga, de ezt most nem részletezzük. Úgyhogy most megpróbálunk bejutni. És... Mondod, vagy mondjam a angyalok és démonokot? Mondja te. Csak annyit akarok még mondani, hogy van egy íris ellenőrzés, ami megtörtént, úgyhogy bejöttek, közben mondhatod az angyalok. Jó, ez azért ez egy bonyolult kapu, itt mindenféle infravörös kapuk vannak, amik azt próbálják nézni, hogy itt nem simul egymáshoz két ember szorosan. És hát persze, ahogy a Noémi is mondta, van egy iris ellenőrző géplánc. Ha valakinek az jut eszébe erről, hogy angyalok és démonok, pláne, hogy ugye egy pár perccel ezelőtt szóba hoztam, akkor az mondjuk nem téved, hiszen az angyalok és démonoknál az LHC egy elég komoly háttér volt. Elég komoly háttér volt, hiszen hát a mi eszközeinket használták, legalábbis újraépítették a filmhez, és ott volt egy íris ellenőrző, ami ilyen kerekded volt, ilyen nagyon frankók is íves idomai voltak. Na, ilyet mi használtunk, azóta ez egy újabb verzió, ami mind a két szemet nézi, meg azt is, hogy van benne vérkeringés. És akkor itt megint visszautalnék a filmre, hogy hát ha valaki azt a filmet nézte, akkor tudja, hogy pontosan mire gondol. De kétségtelen, hogy ilyen kapuk szerepeltek, és hasonló iris ellenőrző berendezések. Jó, most a Noémiek már a liftben vannak, elveszítgetjük őket, mert hát mégis ez a liftben nagysebességű internetes kapcsolat az nem túl sokszor van, viszont amikor majd leérnek a -2-re, akkor azért elég jó kapcsolatuk lesz, és akkor utána ő fogja továbbvinni ezt a dolgot. De nem látszott a képen, de hát a -2 az valahol 80 méter körül van. If you could swap... 87.9 a lift kiírása szerint. De amúgy jó, teljesen az... normális lift, semmi... Ja, 32-en férnek bele, hogyha én nem vagyok ott. Most a Covid idején 5 fős lett redukálva
az utazó közönség. Igazából a föld alatti világ az, az nem különb a budapesti metró alagút világánál, tehát csak annyi, hogy mélyebben van. Hát az átmérője az alagútnak, az 3,5 méter, ez nem pont a budapesti metró átmérője, mert ha jól tudom, az 5,5 méter, viszont megegyezik a londoni régi kis keresztmetszetű metróéval, a tyúkval. Hát meglehetősen kicsiny, na, maradjunk ennyiben. Ez az egyik függőleges aknánk, ami nagyon remélem, hogy nem igen. fogják beejteni a kamerát. Nem ejtjük be. Itt van egy... Honnan föntről jött a Noémi. Igen. És majdnem úgy, ott vagyok én is. Pár méterre, 10 méterre onnan. Nagyon, egy picit... Nem tudom, just egy... A legtetején van egy nagyon pici kocka, az a felszíni épület. Teteje. Tehát igen, annak is a teteje. Itt közben, ha meg tudom mutatni, itt vannak de normális, tehát van olyan időszak, amikor látogatókat tudunk fogadni, és nekik vannak kitéve ezek a poszterek. Ezek mind nekünk, a CMS. Meg nekünk okulásúr, hogy mit csináltunk ezelőtt 15 évben. Igen, ezek mind az a CMS építési idejében készültek, és ugye ez a 27 kilométerű kerületű alagút, az már létezett az előző gyorsító a nagy elektron-pozitron ütköztető idején, és ebbe költözött bele a gyorsító, viszont ez a hely, ahol most vagyok, ez nem létezett. Úgyhogy azért, hogy a kísérlet ne csúszson olyan sokat az LHC építésével, ezért a föld felszínén kezdtük el megépíteni. És a négyes kép az 2002-es állapot, ez a fém vas tartó szerkezetek építésével kezdődött, míg párhuzamosan azzal, hogy a föld alatti üregeket elkezdték kiásni és megépíteni. Viszont az ásás előtt az archeológusoknak, a régészeknek ki kellett jönni és megvizsgálni a területet, mivel ebben a régióban, ebben a környéken itt voltak római kori kincsek, és a régészek találtak egy villát. Konkrétan egy villát találtak, igen. Igen. Na most visszatérve a föld alatti, vagy függőleges akna építéséhez, ugyanazzal a technológiával építették, vagy kezdték el legalábbis építeni, mint Pesten a nagy szállodákat, az átriumot, meg a fórumot. Ugye ott is nagyon hasonló a helyzet, hiszen a Duna az nem csak a mederben folyik, hanem a meder körül is a Kavicságyban, és ezek a nagy szállodák, ezek nagyon közel vannak magához a mederhez. Tehát ez a módszer ez arról szól, hogy szépen lefúrnak ilyen csöveket a földbe, és a csövekben nagyon hideg vizet keringtetnek, ez a sós hideg víz, ami elfagyasztja a csövek közötti sziklát, követ, stb. Vízfolyásokat, és ennek örömére azokat gyorsan ki lehet termelni, és akkor lehet lejjebb menni, meg lehet betonozni, és így lehet csinálni ilyen mély építéseket. Na most, hát igen, ezt így gondolták, hogy ez jó lesz, viszont összetalálkoztak egy föld alatti folyóval, amire már nem volt elég ez a hideg sós víz. Úgyhogy hát cserélni kellett technológiát, és víz helyett folyékony nitrogént kellett keringtetni a csövekben, ahhoz, hogy egyáltalán ez megépíthető legyen. Ez az egyetlen kicsi kis nüansz 2 évnyi csúszást okozott az LHC-nak annak idején. Tehát, hogyha valaki a hallgatóságból emlékszik még arra, hogy hát ígértünk mi itt mindenféle dolgot, ugye 2000-ben állt le a elektron-pozitron ütköztető, és azt ígértük, hogy 2003, majd 2006, aztán 2008-ban lett végül valami, azok mind-mind ilyen nüanszoknak köszönhetők. Tehát, de a végén végül is sikerült összerakni, és akkor úgy egy gyönyörű fotó. Igen, azt akarom mondani, hogy ugye itt az egyen fentebbi képen látjuk, amikor már össze van szerelve a detektor, tehát annak idén összeraktuk, beépítettük az adatektorokat, és kipróbáltuk a mágnest,
Majd miután minden rendben volt, elkezdtük a nagy elemeket leereszteni. 13 nagy darab elem volt. És ezt egy külön géppel tettük meg, ami az összeszerelő csarnok köré épült fel, és itt az alsóbb képeken lehet látni a leeresztéseket. Szóval azt azért jelezném, hogy például ami a képen van, az körülbelül 1000 tonna, 1000-1100 tonna. A központi elem, amit leengedtünk, az 2200 tonna volt. Tehát ez nem egy egyszerű darú, ez, sőt, már nem is hívják darúnak, hanem logisztikai gépnek hívják az ilyen cuccokat. Ebből, igen, ez volt az 2200 tonnás központi elem, ami a nagy 6 méteres belső átmérő szupravezető mágnes is magában foglalja. Szóval a darúhoz visszatérve, jó, a darúhoz visszatérve ez egy, hát ugye ebből nem túl sok van ezen a bolygón, nagyságrendileg olyan 10, és hát ugye ezt bérbe lehet venni, hát nyilván a hajóiparban használják ezeket, hajóépítéseknél használják ezeket a darukat. Mi is bérbe vettünk egyet, ahogy ezt a Noémi mutatta, az épület köré lehetett szépen körépíteni, de hát nem lehetett itt húzni az időt, mert a darunak volt a következő ilyen betervezett üzeme, az Dél-Afrikában volt, az akkori futballvilágbajnokság egyik stadionját építette, úgyhogy el lehet képzelni, hogy hát össze kellett kapni magunkat, mert a foci szurkolók azért nem annyira toleránsak. Jó, Noémi, te jössz. Tehát most bejöttem egy szobába, amit counting roomnak hívunk. Ez igazából egy ilyen elektronikai szoba. Itt találhatók a detektornak a kiolvasó elektronikái. Szabad ne felejtsd, de egy dolgot nem mondtunk el, hogy te nem abban az üregben vagy, ahol a detektor. Ez igaz, de szerintem már rájött. Hát mert hogy nincs sehol a detektor, tehát hogy mi hülyítjük a elnézést, hülyítjük a kedves nézőközönséget, hogy hát majd körbevisszük, megmutatjuk, aztán itt mutogatunk mindenféle rekkeket, detektor meg sehol. Ott a fal túloldalán van a detektor, jó 7 méterrel a fal, a 7 méteres a fal. Ennek egyszerűen az az oka, hogy amit a Noémi most mutogat eszközöket, és innen folytathatod te is. Igen, tehát ilyen eszközök van, ezek optikai kiolvasó elektronikák, számítógépek, amik regbe beépíthetők, és hát van tápegység is, ez például a műonkamráknak a nagy feszültségű tápegység. Végül is mindegy, de van bennük egy közös, ugye? Ezek olyan elektronikák, amiknek közel kell lenni a detektorhoz, viszont nem lehetnek, tehát nem, mivel hozzá kell férnünk, ezért jobb egy olyan csarnokba tenni, ahova mindig le tudunk jönni. A detektorhoz nem lehet mindig bemenni, főleg ha nyaláb van. És ezek az elektronikák kerülnek ide, akik még ráadásul esetleg érzékenyebbek a mágneses térre, mivel ugye bent a detektornál, az, nem tudom, hogy elhangzott-e, még hogy nem. Van egy 3,8 teszta erős mágneses tér kreáló szupravezető mágnes, úgyhogy nyilván a detektoron kívül is van valamennyi mágneses tér, és általában a számítógépek például nem szeretik, hogyha a régi vágású számítógépek, amikben még ilyen forgótányéros Winchesterek voltak, azok előszeretettel döglöttek meg ilyen terekben. Az újabbak az SSD-kkel már nem annyira érzékenyek, tehát van itt egy csomó egyéb elektronika is, ahogy a Noémi elmondta, például a tápegységek, amik klasszikusan utálják a mágneses teret, meg még a sugárzást is, úgyhogy jobb, hogyha ők itt vannak kint. Meg hát ugye van még, ugye ezen kívül még egy halom olyan elektronika, ami hát szereti azt, hogyha az emberek szeretgetik sűrűn, ugye sok karbantartást igényelnek, azokhoz is hát célszerű olyan helyre tenni, ahova be lehet menni. Az LHC-ban gyakorlatilag egyedül nekünk van ilyen kamránk föld alatt, ami nem számít sugárzásos helynek, és ugye bármikor le lehet jönni, akkor is, amikor mér a detektor, akkor is, amikor nyalában. Hát oda nem biztos, hogy be kéne menni. Nem, csak ennyit mutatok így bekunkantva, hogy nem csak elektronika van.
hanem gáz van. Gáz is például, és ezt szívesen tesszük a detektor közvetlen. Hát ugye itt van egy halom, olyan szelep, amit hát el kell érni. Tehát nagyon, nagyon egyszerű a dolog. Az, hogy ott van egy sugártárcsa az ajtón, az ne zavarjon senkit, az egy úgynevezett drift velocity monitornak a nagyon pici sugármennyiségű izotópja, nem számít. Tehát ez nem igazán sugárzásos hely. Na itt látszik végre a föld alatti világ. Föld alatti világ. Szóljál már a Mohamedre, hogy ne rángassa azt a kamerát, mert elszédülök mindjárt. Oké. Okay. Just be stable. Szóval itt van a lift, amiben a liftnek az aknája, és ez itt a maga az a csarnok, mi erre be az irányba jöttünk, ez a nevezett szervíz akna. Ez lesz a további menetelünk, ezen a kis alagút szerűn. Azért ilyen furcsa az alagút alakja, hogy ne jöjjön ki rajta a sugárzás. Például. És hát ez a nagy csarnok a detektori, és ez a nagy függőleges aknának ahol a detektort leeresztettük, és ez pedig magának az LHC-nak az alagútja, ez pedig az úgynevezett bypass alagút, elkerülő alagút magyarul talán. Igen, igazából ennek a lényegét, csak azt kérjük a hallgatóságtól, hogy jegyezzék meg, és hogyha beléptek majd a detektorüregbe, akkor azt hiszem, hogy azonnal rá fognak jönni, hogy ez miért van. És csak azért, hogy mivel nem mehetünk be a gyorsítóhoz, ezért van egy ilyen trükkös poszterünk, ahol meg lehet mutatni, hogy milyen lenne, hogyha bent lennénk az alagútba. Semmi különös, maga a gyorsító és egy metró alagút szerű. Ebből a kék izéből, ez a dipolmágnese az LHC-nak, ebből be van szerelve 1232 darab, és három ilyen kékenként van egy fehér kvadrupol mágnes, az már nem látszik talán annyira, az pedig a fókuszálásért felel. Szerintem alkalomattán majd egyszer beszélhetünk erről is, hogy miért. Van értelme több értelmes. Szerintem megyek tovább. Nem. Jó, menjetek, ne húzzuk az időt, mert most vagyunk fél időben. Ha valaki figyelmes volt, a felső kapu, földfelszínen levő beengedő kapunak a színét megjegyezte, és az nem ugyanez a szín volt, az egy zöld volt. Emlékszik rá a hallgatóságból valaki, hogy az, igen, hogy az milyen színű volt? Noémi elárulta. És látjuk, hogy ez egy teljesen más színű. A színeknek van jelentősége a CEN-be a gyorsítóknál. A zöld az olyan, hogy bármikor be lehet menni. A sárga az olyan, amikor lehet olyan időszak, amikor be van zárva. És ha akkor töröd föl, nem fogjuk megmutatni, hogy lehet feltörni egy ilyen ajtót, de valószínűleg rájönne bárki 10 másodpercen belül. Ha ezt menet közben töri föl a polgár, akkor az egész LHC leáll, és a Mohamed mögött van egy kamera, ami persze rögzíti az egész történetet, tehát ki kell találni meséket, hogy mondjuk ne repülőjegy legyen a vége. És még akkor visszamegyek egy pillanatra, hogy van itt még egy másik színű ajtó, ami piros, és ez vezet igazából ez az egyik ajtó, ami az LHC alagútba vezet. Ez elkerülő alagúthoz, igen. Elkerülő alagúthoz, és ha ezt feltöri valaki, tehát ez mindig zárva van, minden tehát most is zárva van, de ha valamiért erre kell menekülni, akkor persze lehet. Fel lehet törni. A piros meg a sárga között az a különbség, hogy a sárgán vannak olyan állapotok, amikor be lehet menni, a pirosnál pedig van egy úgynevezett patrol, tehát létezik egy olyan eljárása arra, hogy megtudjuk, hogy nincsen senki az LHC-ban, mielőtt elindítjuk a gyorsítót. Tehát azaz lefuttatunk egy ilyen sok embert igénylő komoly eljárást, amikor megnézzük, hogy nincsenek bent emberek. És ezek után deklaráljuk, hogy nincs bent ember. Ha feltörik a piros ajtót,
akkor onnantól kezdve ez a deklaráció semmit nem ér, újra kell csinálni az egészet, addig az EHC nem indul el, amíg az a pár ember ezt be nem járja. Tehát egy hatalmas nagy ilyen hajcihőt von maga után a piros ajtón való átmenet. Nyilván ez mindegyiknek az az oka, vagy az az értelme, hogy még véletlenül se legyen olyan baleset, amikor mondjuk valaki szembe találja magát a nyalábbal. Ez nem lenne jó, nem túl egészséges, és hát a legkellemetlenebb ugye az a presztízsvesztesség, ami érne minket. Általában mi is ugyanazt a szokványos biztonsági szöveget toljuk, hogy safety first, tehát a biztonság mindenek előtt, csak akkor lehet munkát végezni, ha az biztonságosan lehet végezni. Ez nem csak egyébként, nem csak a sugárzásra igaz, ez egy normál ipari terület, azon kívül, hogy van néha nyaláb is, tehát itt mindenféle ilyen ipari balesetbe következhet, elesések, stb., aminek a következménye lehet a... Ráesett valami az ember fejére, ezért van a... Hát, és akkor fizikus lesz, ja. Szóval most vagyunk ebbe a kacskaringós részbe. Hát ez azért van, ténylegesen azért van, hogy ne jöjjön ki a sugárzás még véletlenül sem. Ugye a sugárzás egyenes vonalba szeret terjedni. Ha ilyen kacskaringók vannak, akkor azt egyszerűen nem fogja lekövetni. Ez is egyfajta biztonsági történet. Nyisd ki! Hogy leszakadtatok? Nem, vagyok, nyitom. Csak arra vártam, hogy befejezzem a dumát. Mondatot. Jó, szerintem innen hagylak beszélni. Tehát most értünk be a torbrek, vagy csarnok, de te csarnok. Nagyon rossz a vétel egyébként, egy kicsit nyúljál már hozzá, légy szíves a kamerához, mert borzasztóan rossz a kép. Borzasztóan rossz a kép. Azt tudom csinálni, hogy lekapcsolom a saját dolgaimat. Nézd meg, hogy 4G-re át tudsz menni, vagy ha 4G-n vagy, akkor wifi-re. Ugye ez általában nem egy triviális dolog, hogy tökéletes adatkapcsolat van. Hát ez egy föld alatti üreg, itt egészen máshogy vannak a normál. Még a wifi az még talán rendben van, de a 4G-s hálózat az egészen más hardvert igényel, mint a föld felszínen. És hát ugye ez következik be. Hát még mindig vacak. Mondjad a Mohamednek, hogy mindig támassza le, kézbe ne fogja meg, mert az is fontos lehet. Te tudsz közben beszélni? Na most hagytuk el őket, I think we lost them. So, yes. Hogy még a hordó alakú részét... Nem hallottunk belőle semmit, el voltatok veszve. Halló. Most már jó vagytok, meg a kép is kezd jó lenni. Okay. Szóval abban a szerencsés szituációban vagyunk, ha a nagy leállás alatt, hogy még elkaptuk azt az időszakot, amikor még a hordó része látható, még nem zártuk be, de azt hiszem hétfőn vagy kedden már nem lesz látható. Itt ezen a képen lehet látni, hogy ugye nem homogén egynemű a detektor. Nem tudom, hogy mutattatok-e képet a... Mert nem tudtunk, mert mindig beszéltél. nem baj, el lehet mondani. Tehát a detektor felépítése alapvetően egy ilyen, mi általában a cylindrical onion szoktuk mondani. Tehát igen, hagymahészszerű. Nem azt büdös. Nem azért hagyma. Just go a little bit fast. Azt próbálom megnézni, hogy belátunk-e a mágnesbe. Hát nagyon keveset nagyon. Már. Tehát de ott középen megy valami, és ez nagyon fontos. Az látszik? Igen, az a cső látszik. Jó. Az az EHC. Az a nyalábcső. És ez pedig maga a szupravezető mágnes. És sajnos nem látszik jól a képen, de higgyék el, hogy a nyalábcső körül van az úgynevezett nyomkövető. Vannak még detektorok. Igen. Szóval ami... akkor várjál, Noémi, bocs, hogy megakasztalak, és újfent én már sokadik alkalommal közbevágok, de
de azt szeretném elmondani, hogy ugye mindig itt szoktunk tenni egy vallomást. És a vallomás az az, hogy osztogattak itt mindenféle Nobel-díjakat a W-bozonért, meg a Z-bozonért, meg utoljára a Higgs felfedezéséért. De hát azért ezeket a részecskéket soha senki direkt módon meg nem figyelte, ugye direkten az, hogy kimutatni, hogy tényleg ott repül a Higgs. Ennek az az oka, hogy ezek a jószágok, ténylegesen létező anyagról beszélünk, de borzasztó rövid ideig maradnak egyben. Tehát ilyen karakterisztikusan 10 a 23-on másodpercig vannak egyben. Ez idő alatt még a fénysebességgel is repülnének, nem teszik, de hogyha mégis ugye a határsebességgel repülnének, akkor is körülbelül akkora távolságot tudnának megtenni, mint egy protonnak az átmérője. Tehát esélyünk nincsen arra, hogy a nyalábcsőből ezek a részecskék kirepülve közvetlenül megfigyelhetőek legyenek. Ehelyett azt tudjuk csinálni, hogy ugye ha elbomlik, akkor elbomlik valamire. Ugye ezt a valamit fogjuk megmérni, és ennek a valamiből, ennek a tanulmányozásából tudjuk rekonstruálni, hogy ott középen bent mi történhetett. Ugye ahhoz, hogy ezeket a valamiket, hát nevezzük már ezeket is részecskéknek, ugye ezeket a valamiket megmérjük, ugye mit kell mérni róluk? Például az, hogy merre repültek el, mekkora energiát vittek el, milyen impulzust, vagy igen, magyarul annak mondjuk vittek el, illetve hát milyen részecskék voltak. Ugye ennek a négy paraméternek a mérését végzik el ezek a hatalmas detektorok. És akkor nyilván az is érthető, hogy ha azt mondom, hogy olyan detektorelemet nem lehet tervezni, ami mind a irányt, mind az energiát, mind a impulzust, mind a részecske típust egyszerre nagy pontossággal tudja megmérni. Ilyen nagyon egyszerű, ha irányt akarok mérni, akkor ne energiát mérjek vele, mert akkor elveszem az energiát, már nem arra megy a részecske, és ott, ha ilyen egyszerű dolgokra kell gondolni. Tehát minden egyes méréshez ki kellett találni detektorokat, és hát ráadásul még ezek kombinációjával is lehetett dolgozni. Tehát így legbelül a detektorban olyan detektorelem van, ami azt tudja megmondani, hogy merre megy el a mondjuk töltött részecske, mert hát ugye a töltött részecske az fog majd igazából a detektorelemmel, egy PN átmenettel ott elektronjukpárokat létrehozni, és ezzel mondjuk jelet alkotni. Ilyen detektorelemből van kétféle, az egyik pixeles, olyan, mint a kamerák, most szerintem ott a nézőközönségben is van néhány száz megapixel együtt, a miénk az 80 megapixeles kamera, viszont egy hordó mentén, négy rétegben helyezkedik el, és hát nem csak annyit tud, hogy egy burst módban mondjuk 10 képet rögzít másodpercenként, hanem másodpercenként 40 millió képet képes rögzíteni. Ez a mi pixel detektorunk, és akkor ezen kívül még van strip detektor, ami nagyon hasonló, de jóval kevesebb elemből áll. Ennek egyszerűen az az oka, hogy nem bírnánk kiolvasni 100 millió pixelt 40 milliószor másodpercenként. Tehát a strip detektorok is vannak, és akkor ezek után jön olyan detektorelem, ami energiát mér, ebből nálunk olyan van, ami tud elektromágneses dolgokat mérni, tehát elektront, pozitront, fotont, és van olyan, ami olyan részecskéknek az energiáját képes megmérni, mint a kirepülő kaon, vagy pion, vagy proton, tehát hadronokat, amikben kvarkok vannak, és ezzel tulajdonképpen a részecskék túlnyomó többségét meg is állítjuk. Mert ugye úgy mérjük meg az energiát, hogy elvesszük a részecskétől, meg elvesszük tőle, akkor meg nem marad. Innen is érthető, hogy miért nem tudnak ezek nagy pontossággal a helyet megmérni. Most ezek vannak a mágnesben, ezek a detektorelemek, és akkor itt tulajdonképpen a mágnesen kívülre már csak kétféle részecske tud kijutni. Ugye ki tud jutni a neutrino, tehát a neutrino az egy ilyen jószág, ő át tud menni, át tud hatolni nagyon sok mindenen. Igazából őt detektálni ezzel a detektorral nem tudjuk, viszont amikor összerakjuk a mérési adatokat, összerakjuk az eseményt, ahogy mi hívjuk,
akkor az hiányzó impulzust fogunk látni, már pedig a detektorban bejövő protonoknak az impulzusa nulla. Tehát hiányzó impulzust fogunk látni, valamerre elcsúszik egy kicsit ez a történet, tudhatjuk, hogy ezt neutrinó kompenzálja. Ez a nagyon híres csikai féle hélium-3-as bomlási képen lehet rajta, ha valaki most googlizik esetleg, akkor ezt elő tudja keríteni, ott is nagyjából erről volt szó, a képen tisztán látható, hogy hiányzik egy részecske. Na most, tehát az egyik a neutrino, a másik meg, aki kijut, az a műon. A műon borzasztóan áthatoló képes részecske, viszont töltött, tehát ő tud ionizálni, például ilyen ionizációs kamrákban, mint amik ezek az ezüst színű dobozok a képen, ezekben ő tud kelteni elektron-ion párokat a gázban, amiket szokásos, itt egyszálas detektorkamrák vannak, ki lehet olvasni, és akkor lehet tudni, hogy ott merre ment el a műon, de ő is elhagyja a kísérletet. Na most, hogy a műonnál mondjuk momentumot, tehát bocsánat, impulzust mérjünk, hát ez kell a mágnes, mágneses térben ezek a részecskék, a töltött részecskék egy ilyen furcsa hélix alakú pályát vesznek föl, a mágnesen belül egyik irányba kanyarodnak, a mágnesen kívül pedig hát a másikban, mert ugye ott visszafordul a tér. Na most, hogy a tér az jó legyen, meg homogén legyen, ezért kell egy halom vas kívülre, ezek a vörös dolgok a vasak, ezek dominálják a súlyát a kísérletnek, ami 14.500 tonna, és úgy van megszerkesztve ez az egész, hogy a vasba nem lehet betenni akármennyi mágnesességet, mert telítődik, nagyjából olyan 2 tesla körül, úgy van kiszámolva, meg felépítve ez az egész történet, hogy ott ezen a részen, ahol a műonkamrák vannak, ott olyan 2 tesla legyen a mágneses tér, és homogén legyen, amennyire csak lehet. Tehát magyarul egy nagyon jó műonspektrométert tudunk felépíteni, a világ egyik legjobb műonspektrométere a miénk, a másik meg az Atlas kísérleté. Van-e közben kérdés? Azért azt hogy kérdezzem már, hogy provokáljak már? Gergő? Közben átjöttem a bemutatni a más, a véglezáró dugót, hogy itt is vannak műonkamrák, és hogy pedig ugyanaz a... Tehát kalorimetria... Kalorimetria... Igen, igen. Igen. Jó, persze ez azért van, mert hogy ugye tök jó lenne, hogyha egy gömb alakú detektort lehetne felépíteni egy ilyen ütközés köré, mert hát ugye a szélrózsa minden irányába szétrepülő részecskéket meg akarjuk mérni, és hát ugye ezek a kamrák, amikbe egy drót feszül, azokban nem nagyon lehet kereket építeni, úgyhogy marad az a klasszikus megoldás, hogy van egy hordó, meg a hordónak van 2 dugója, és hát így épül föl a kísérlet geometriája. Gergő, van-e kérdés? Van kérdés? Közönségben? Amíg gondolkoznak, én kérdezek tőled egy... Rengeteg eseményetek van másodpercenként. Igen. Mind föl akarjátok venni, vagy csak az izgalmasakat? Hát ez egy nagyon jó kérdés, köszönöm szépen. Tehát másodpercenként, ugye van 120 millió adatcsatornánk, ebből indulunk ki, másodpercenként van 40 millió ütközés, tehát hogy ha most valakinek van kedve, meg zsebszámológépe, akkor felszorozhatja ezt a 2 adatot egymással, és akkor kijön, hogy ilyen terabit per szekundumos hálózatok kellenének ahhoz, hogy az összes adatot kipumpáljuk a kísérletből. Ez egész egyszerűen nincs ilyen, nem létezik. Tehát nem tudjuk kiszedni. De ha ki tudnánk szedni, akkor meg a jóisten merevlemeze nem lenne elég ahhoz, hogy ezt az adatmennyiséget letároljuk. Ha meg az is lenne, akkor meg annyi CPU-nk, számítógépünk nem lenne, hogy feldolgozzuk. Cserébe viszont igazából a természettől kapunk segítséget, mert az ütközések jelentős része az csak olyan, mint a biliárdgolyók lepattogása egymásról a szalomban. Tehát nem történik anyag-energia átalakulás, csak ott ambiliárdoznak, lepattognak egymásról a részecskék. Ez igaz még abban a kontextusban is, hogy a 2 proton, aminek ugye van belső szerkezete, ütközik egymással, akkor azok azért szétrobbannak, szétrepülnek, de hát ezeket az ütközéseket, amiket egyébként elastic scatteringnek hívunk szépen angolul,
ezekről elég sokat tudunk már. Tehát, hogyha ezeket ki tudnánk szórni, illetve meg tudnánk különböztetni azoktól, ahol mondjuk összeütközik a két gluon, ami a protonban van, és létrehoz egy új részecskét, akkor már lenne valami fogódzónk ahhoz, hogy megoldjuk a problémát. Na most szerencsére van ilyen, például az, hogyha ütközik, tehát a két protonban nagyon sok minden részecske van, elméletileg nagyon sok minden elképzelhető, viszont műon nincs. Ergo, hogyha az ütközési pontból, amit egész jól tudunk, abban az időben, amikor az ütközés történik, ezt is nagyon jól tudjuk, abból az irányból repül ki műon, és most visszakapcsolunk arra, hogy milyen jó műon spektrométerünk van, akkor már az embernek, illetve az elektronikának már lehet valami a hátsó késztetése, hogy ez lehet, hogy valami érdekes esemény. Na most ugye a műon az egy részecske, tehát amikor az kirepül, egy eléggé határozott irányba repül ki, ugye Noémi mutassák kirepülő műont ott a műonkamrákon, azok nagyon kevés detektorelemmel találkoznak. Ha ezek a detektorelemek tudnak egymással dumálni, hogy hé, én láttam valamit, hé, én is láttam valamit, akkor ezek tudják utasítani a kiolvasó rendszert, hogy oké, akkor vegyük el a 120 millió adatcsatorna adatát. Ja, ez az egyes szintű trigger, ebből nagyon sokféle van, a műont nagyon könnyű elmagyarázni, de azért mondom, van még egy jó pár a detektorban. Ezek utasítják arra a kiolvasó rendszert, hogy szedjük ki ezt. Úgy hívjuk, hogy trigger. Amikor ez megtörténik, akkor ez az adat felkerül ide a fejem fölött levő számítógépterembe, ahol kb. 15 000 CPU van, és borzasztó sok idejük van, nagyjából egy mikroszekundum arra, hogy nem, egy milli, bocsánat, hogy kitalálják, hogy az adott mérés jó vagy nem. De ott már szignatúrákat néznek ténylegesen, hogy erre, mi repült ki, hogyan, és utána, hogyha azt is túléli az esemény, akkor elpostázzuk a számítógép központba, hogy tárolja le a számítógép rendszer, és utána majd feldolgozható lesz. Hogy számokban is mondjak valamit, tehát 40 millió ütközés van másodpercenként, nagyjából 100 ezer adat éli túl azt az egyes szintű triggert, ami a detektoron van, és nagyjából 1000 esemény kerül végül rögzítésre, szalagra a tier zero-ban. Ennek egyébként a tükrözése régen a Wignerben volt. Tehát körülbelül ilyen a helyzet, nem szedünk el minden adatot. Viszont én úgy tudom, hogy az Alice az megpróbálkozik minden adatot elszedni, de az ő fizikájuk más. Ugye? Gergő. Igen, igen. Az Alice-ben is használunk triggereket, viszont nem tudunk ilyen sok adatot megtartani. Ugyanis ott a hatalmas nagy TPC-ben még több pixelünk van, mondjuk így, és ott egy darab esemény, ahol ez a nagy, mondjuk egy ólomütközésben kirepül mondjuk 10 000 részecske, egy darab esemény, ha mindent tömörítünk, akkor az nagyságrendileg olyan 100 megabájt körül van, ami nem sok. Mm-hmm. Most ezt másodpercenként mondjuk pár ezeret ki kéne írni, akkor megint ilyen klasszikus hardware problémákba ütközünk, tehát néhány gigabyte per szekundum lesz a vége, és azt az egy apróság, azt a fűszert még tegyük hozzá, hogy amikor ezeket a kísérleteket tervezték, félmestalizt, az nem 2021-ben volt, igen, hanem ez a 90-es évek. Tehát ezeket a számokat, amiket most a Zoli is mond, úgy képzeljük el, hogy ezt a 90-es években emberek papírra merték írni. Ez egyébként nagy merészség volt, de azt mind a két kísérletnél elmondhatjuk, tehát mind a négy kísérletnél elmondhatjuk, hogy talán nem is az a legnagyobb etvasz, hogy ekkora detektorokat építünk, hanem a kiolvasása, az adatoknak a feldolgozása, kiolvasása, menedzsmentje az, ami igazából a nehézségét, a nagy nehézségét, a sokszor megoldhatatlan nehézségét adja ezeknek a kísérleteknek, és ezért nem lehetett ezeket a kísérleteket mondjuk 30 évvel vagy 40 évvel ezelőtt megcsinálni. Jó, Noémi, én közben visszaadom neked a szót, mert kicsit méltatlanul közbevágtunk, és utána nem hagytalak beszélni.
Igen, hogy próbáltam a detektort felülről megmutatni, hogy mekkora, mekkora nagyjából ez a kísérlet. Amúgy azt nem tudom, hogy átmegy a képen, hogy nagyjából egy ilyen négy galériánk van. Igen, mert tehát mi vagyunk a kompaktabb, van. Tehát ez egy négy emeletes lakóház, az Atlasz az 10 szintes. És most eljöttem a végéhez, tehát a hordó legvégéhez, most elkérem egy picit a Mohamedtől, mert akarok egy jó képet csinálni. De ne ejtsd a kamerát. Nem, de most vagyok a nyalápcső felett. És ez lehet esetleg látni, nem túl jól sajnos, de hogy ott megy a... Igen, ott megy szóval ez itt az LHC. Ez itt az LHC. Tehát úgy kell elképzelni magát az LHC-t meg a kísérleteket, mint gyöngyöket egy nyakláncon, ahol van a lánc maga, és azon vannak felfűzve a gyöngyök. A lánc maga az LHC, a gyöngyök pedig a kísérletek. Tehát mindenki ugyanazon a nyalábon van. Ugye, amikor ütközik két ilyen, mind a tehát egyenként 100 milliárd proton tartalmazó csomag, csomagok vannak a nyalábban, akkor azért nem az összes ütközik, csak mondjuk 30-40, vagy majd az Agile LHC-nél mondjuk 100 részecske, de a többi repül tovább, és kap egy újabb sanszot, amikor megtesz egy félfordulatot, és eljut tőlünk mondjuk az Atlaszhoz. De ugyanígy az Alice-nél is. Így lehet kiszámolni azt, hogy ha mondjuk a két nyaláb csomag vonat, ugye ezek a csomagok vonatba rendeződnek, nem mindegyikben ugyan ott vannak a kocsik, vagy nem nincsen végig rakva az egész LHC, akkor így lehet szabályozni azt, hogy mondjuk az Atlaszban meg a CMS-ben ugyanannyi ütközés van, mert ugye az fél-fél, ott biztos, hogy geometriailag ugyanúgy jön ki, de mondjuk már az Alice-be vagy az LHCB-be egészen más mennyiségű ütközés lesz időegységenként. Ez egy egyszerű geometriai történet. Ilyen módon lehet szabályozni azt, hogy mondjuk ne égessük szét az Alice-nek a TPC-jét, vagy ne csináljunk annyi adatot az LHCB-ben, hogy ne tudjanak mit kezdeni vele, ugyanakkor nálunk dőljenek az adatok, mert olyan kísérleteket, vagy olyan fizikai folyamatokat akarunk megfigyelni, amik borzasztó ritkák. Ugye, ha már itt a Higgs-nél járunk, egy Higgs bozon előállítása az nagyságrendileg 3000 milliárd ütközés kell, ami azt hiszem kiszámolva nagyságrendileg ilyen egy óra alatt van. Szoktuk mondani néha, hogy a LHC-nak a tudományos sebessége az egy Higgs per óra. It's a one Higgs per hour, no? Jó, én azt mondom, Noémi, hogy lassan ti gyertek föl, mert most a 17:25 van. Igen, csak közben... erre akartam jönni, hogy a másik jó. Véget is lássuk. És akkor még a kérdésekre tudunk válaszolni a fennmaradó időben. Gergő? De ha a közönségből biztos lesznek kérdések. Az energiát. Ez egy jó kérdés. Az energiát a berendezésekhez, tehát ezt üzemeltetni, azt honnan nyeri a cél? Azt nem mondom, hogy így be vagyunk dugva a falba, mert hát mi vagyunk Franciaországban a háromból az egyik olyan cég, akinek a telephelyén belőle bejön a 400 kilovoltos hálózat, a másik meg a vasút. Tehát, hogy nem mondom, hogy be vagyunk dugva a falba, de azt azért tudom, mert szoktam látni ilyen adatokat, hogy amikor megy minden, az LHC, a teljes gyorsító komplexum, amiről ma nem tudtunk beszélni, a számítógépen meg az olvasólámpám is az irodába, akkor nagyságrendileg olyan 170, 180, 190 megawattot eszünk. Ez nem egy olyan rettenetesen nagy összeg. Tehát, hogyha belegondolunk abból, hogy egy paksi blokk az 250 megawatt, egy Debrecen méretű város az olyan 200 megawattot, 180 megawattot eszik, akkor azért nem vagyunk olyan rettenetesen nagyok. Mi egy szimpla fogyasztó vagyunk a francia villamosenergia hálózaton. A biztonság kedvéért rá vagyunk kötve a svájcira is. Ja igen, tehát, hogy mekkora a kísérlet, ott a Noémi pózol éppen a...
kísérlet előtt. Tehát igazából mi egy ilyen normál méretű fogyasztók vagyunk, persze hát nekünk már nem a normál tarifával csörög az áram, hanem saját szerződések vannak. Egy dolgot mutathatok még? Mielőtt eljövök? Azt mutasd, Noémi, mutasd. Tehát a kezemben vannak sima papír összefogó... Gemkapocs, magyarul gemkapocs. Ez az, nagyon régen mondtam ki ezt a szót, egyébként így ízlelgetem. És ugye ez itt a detektornak a vasa, ugye ő látta a mágnest, és lehet ilyen szép kis trükköket játszani, hogy ezt a kis könnyű kis fémet, még így is, hogy a mágnesünk ki van kapcsolva. De ezt úgy hívják, hogy remanensség, mágneses remanencia. Ugye a vas tárgyak, tehát amik ferromágneses anyagok, azok a mágnesesség kikapcsolása után is megőriznek valamekkora mágnesességet. Ugye ez az, amit itt lehet látni. Ezzel szemben mi akkor is tudunk ilyen videókapcsolatot csinálni, amikor be van kapcsolva a nagy mágnes, és össze van tolva teljesen a detektor, de akkor nem ilyen kis vackokkal szoktunk szórakozni, hanem mondjuk behozzuk a 32-es villáskulcsot, és azzal küzdünk meg a mágneses térrel, de az meg már nyilván nem a remanens mágneses mező. Amúgy egyébként jelzem, hogy ha itt mutatná a Mohamed, hogy ez egy ilyen nagyon kellemes kis asztalszerű valami, és igen, hogyha ott nem lenne mindenféle szemét lerakva, ez egy nagyon kellemes kis asztalszerű valami, amire tök jó le lehet rakni, mondjuk a számítógépet, azért ritkán szoktuk ezt csinálni, amit a Noémi mond, mert kollégák, akik nagyon keményen dolgoznak, azok nem vennék viccnek. És le lehetne rakni a gépet, és lehetne dolgozni, viszont hát ugye a remanens mező az kikapcsolja a monitoromat. Úgyhogy nem marad más, csak a látogatókat szoktuk ezzel elvarázsolni. De azt hiszem, hogyha mondjuk ezt a dobozt alá teszed, akkor már jó. Igen, persze. Jó, van-e még kérdés? Akkor én megyek fel, jó? Jó, gyere, várunk. Van-e még kérdés? Igen, van. Mondjátok. Én nem nagyon hallom a kérdést, majd Gergő, kérlek ezt. Most hallod? Hallom, mondjad. Szóval azt szeretném kérdezni, hogy ennek a kísérletnek a nevében benne van az, hogy mi van. Ez azért van, mert ez... Tehát, hogy ezt ugye legjobban, ez lett a... Ennek van a legtöbb köze a műanyag kutatásához, vagy ilyesmi? Nem, hát ugye mondtam, hogy a műanyagok azok mennyire fontosak abban, hogy például a triggert meg tudjuk csinálni. Tehát ahhoz, hogy el tudjuk választani a rengeteg nem érdekes eseményt az érdekesektől, ahhoz például a műanyagok nagyon komoly segítséget nyújtanak. A detektor térfogatának legalább a felét, de inkább a 60-80%-át a műon rendszer adja. Tehát a műon spektrométer az, ami borzasztóan fontos a detektorban, de nem állítanám, hogy ez olyan nagyon sokkal-sokkal jobb, mint mondjuk a kalorimetria, vagy a tracker, tehát a pozíciómérőrendszer. Ez egy a többi közül, viszont ennek a megléte az borzasztóan befolyásolja azt, hogy mi egyáltalán tudunk dolgozni. Tehát ezért műon. A szolenoid meg hát ugye a mágnesre utal. Jó, tehát közben Noémiék meg várják a liftet, és mindjárt felérnek ide. És közben azt mondanám, hogy még kérdezzetek, és egy pár percig, még amíg a Noémi megérkezik, együtt maradunk, és akkor utána fogunk elbúcsúzni tőletek, mert hát a mai nap az borzasztóan sűrű, és a következő csoport, azt hiszem ez egy olasz csoport lesz, azelőtt egy kicsi technikai szünetre szükségünk van, hogy összetudjuk kapni újra. Zoli, van még egy kérdés. Igen. Mondja. Az, hogy milyen gyakran szoktak jönni látogatók? Hát sajnos most nagyon ritkán, sőt, egyáltalán nem, mióta a Covid
beindult tavaly márciusban, azóta nem volt egy csoportunk sem. Most az ilyen protokoll, tehát hogy jönnek nagykövetek, meg hercegek, királyok, grófok ezekkel nem foglalkozva, a normális emberekből ritkán nem jöttek soha, senki. Most talán novembertől újra tudunk indulni a vizitekkel, borzasztóan megszigorítva, tehát az eddigi 24 fő helyett összesen van 8. Tehát borzasztóan nyögvenyelősen fog ez majd menni. Amit tudunk garantálni, az ez a virtuális vizit. Próbálunk itt egy kicsit többet adni, mint egy normális viziten, tehát több helyre lehet elmenni a kamerával. De azok az emberek, akik a kamerákat kezelik, azok azért, azoknak mindenhová van bejárásuk. Ilyen következő, ott láttam egy kezet. Én nem hallok belőletek semmit. Az volt a kérdés, hogy hány éves kortól látogatható? What is the minimum age limit? I think it's 7 for visits. Yes, 6 or 7. Tehát 6-7 éves kortól lehet látogatni. Igazából ez alatt nem nagyon élvezetes a gyereknek, inkább csak kínozzuk vele. És most meg fogjuk követelni egyébként az oltási papírt is, ezt már csak úgy mellesleg teszem hozzá. Nekem egy olyan kérdésem lenne még, hogy a cernél mindig vannak ilyen hosszabb távú fejlesztési tervek, hogy akár a detektorok, akár magának a gyorsítónak a szintjén, hogy mi lenne a 10-20-30 évű fejlesztés, most mik vannak kilátás, hogy közeljövő, hát, hogy mindig van ennek a fejlesztése? Igen, tehát ugye álmaink vannak. Egy ilyen gyorsító, mint ami most ülünk, meg a detektorok, ez egy idő után már nem lesz érdekes a fizika, amit ezzel látunk. Van egy nagyon csúnya magyar kifejezés, erre a lekutatjuk. Ezt nagy nyilvánosság előtt nem fogom elismerni, hogy én ezt mondtam. Tehát, hogy egy idő után már nem tud újat nyújtani a gyorsítóval elérhető fizika, illetve hát a detektorok előregednek. Ugye 30-40 éves detektoraink lesznek, mire mondjuk elérjük ezt a szintet, tehát tovább kell lépni. Két lehetőség van a továbbmenet erre. Az egyik az, hogy megtartjuk ezt a kerekgyorsítós történetet, erre a CERN nagyon keményen pályázik, hogy akarunk építeni egy 100 km kerületű gyorsítót, amit úgy fognak hívni, hogy Future Circular Collider, FCC, tehát a jövő köralakú gyorsítója. Azt nem mondtam, hogy a legdrágább történet ebbe a gyorsító technológiába az alagút kifúrása. Most nem húznék párhuzamot a M4-es metróval, mert nem akarok. De hát alapvetően az az úgynevezett civil engineering, ez a mélyépítés, ami borzasztó drága. Egy ilyen gyorsítónak a kifúrása, összerakására jelenleg jár cédula szerint olyan 100 milliárd dollár kellene. Azt akkor fogjuk megkapni, hogyha látunk valami érdekeset ezzel a mostani történettel. A kollégáim ezen dolgoznak borzasztó keményen, hogy legyen valami, amivel mondjuk meg tudjuk győzni a döntéshozókat. A másik lehetőség, ez az úgynevezett wakefield technológia, amivel lineáris gyorsítókat lehet építeni, kompaktabbakat, mint a maiak, de hát iszonyú bonyolult a technológia. Erre a CERN-nek vannak pilot projektjei. Ha ez működni fog, arról is szó van, hogy egy közel 50 km hosszú lineáris gyorsítót építünk meg itt a Jura előterében, ami nem lesz olcsóbb egyébként, mint az FCC. Hát ezek azok a tervek, amik hát körülbelül olyan 2050-2070 körülre fognak kifutni. Én akkorra valószínűleg már nyugdíjas leszek. Vagy nem, mert lehet, hogy nem kapok nyugdíjat. Ez más kérdés. Jó, van-e még kérdés, mert itt nekem 12 years. Közben a kolléganőm utána nézett, és azt mondta, hogy 12 év a minimális korhatár a látogatáshoz. Úgyhogy ezt kérem jegyzőkönyvbe venni. Ergő, van-e még kérdés? Ez nem tudom, hogy ki figyelte.
kinéztem az ablakon a mobilkamerából, hogy feljöttünk. Ez tényleg a felszín. Jó. Igen, mondjad. Szerintem a közönségben én még nem látok most hirtelen kérdezőt, az idővel meg... Egy picit elmentünk. Ennyi még belefér. Most egy picit ilyen paranoid vagyok ennek a tekintetében, mert most délután nagyon sok vizitünk van. Normálisan én nem szoktam ilyen erőszakos lenni. Úgyhogy ha nincs kérdés, akkor én azt mondom, hogy megköszönöm, hogy ma velünk tartottatok, és egy kevésbé hektikus időben szerintem folytassuk ezt, én azt javaslom. Mit szóltok hozzá? Hát mi köszönjük szépen. Jó. Na hát akkor kellemes kutatók éjszakáját kívánunk, és találkozunk minél hamarabb. Sziasztok, viszontlátásra! Viszontlátásra! Bye! Finish recording. Just end it.